miközben a legtöbben rengeteg pénzt kifizetnek a belépőkért. Sőt, szöges drót, és úgy döntöttek az emberek, hogy akkor ezt most beszüntetik itt. Mi most azokat a helyeket fogjuk felkeresni, amiket szándékosan nem reklámoznak. Nem azért, mert rosszak, hanem azért, mert ingyen vannak, és nem akarják, hogy megtaláld őket. Tarts velünk a videóban, és megmutatjuk neked, hol vannak ezek a helyek. Sziasztok! Itt vagyunk most az Arenal vulkánnál, és ezen a környéken fogunk a mai napon felfedezni érdekességeket, esetleg olyan helyeket, amik ingyen is elérhetőek. Megmutatjuk nektek a várost, hogy néz ki, hogy mennyire sok turista van itt ezen a részen, és megmutatjuk nektek a vidéket a nicaraguai határ közelében, ahol az egyik legjobb kakaót készítik. Akkor induljunk is el, méghozzá gyalog, az első látványosságunkhoz, a Fortuna folyóhoz, ha már itt vagyunk La Fortuna városában. Amúgy nézzetek meg, hogy milyen jó kis apartmant foglaltunk ide is. Saját parkolónk van kapun belül, itt van az apartmanban a bejáratunk, van 2 hálószoba, konyha, és itt hátul van még egy jacuzzi is, amit egyelőre nem használtunk még, mert nekünk az idő az a legfontosabb, és most nem testpedni jöttünk a vízbe, hanem minél több mindent szeretnénk felfedezni, és amit mi felfedezünk, azokat szeretnénk nektek is megmutatni. Szóval most a kocsit itt hagyjuk, a kaput visszazárjuk, és egy 5 perces sétára fogunk most elindulni. Igen, és amit még a tegnapi videóból kifelejtettem, hogy elmentünk még este vásárolni, mert itt a kisebb, meg nagyobb városokban van ez a Maxi Pali, vagy pedig Pali nevű áruház, ami a Walmartnak a diszkontáruháza. Ugye a Walmartot mutattuk már nektek, az ismerős Amerikából is, és itt körülbelül ugyanazokat a termékeket tudjátok megvenni, úgyhogy oda mentünk el bevásárolni, mivel ez egy apartman, és akkor még este főzőcskéztünk magunknak egy jó kis kosztarikai menüt. És nagyon finom volt. Nézzétek meg, milyen szép itt a járda mellett ezek a virágok, milyen gyönyörűek, és esett reggel megint az eső, és eléggé párás, fül lett az idő, de ennek ellenére mi nagyon élvezzük. Na, ide nézzetek, hogy mennyi hangya van itt az út mellett. És onnan egész messze jönnek végig amúgy. Egész messziről jönnek. Nézd meg! Ide nézz! Itt rendesen kijárt útösvényük van, nézd meg, itt tökre lehet látni, hogy ki van járva az ösvény. Aha. Nézd, itt. Mutasd! Nézzük, hogy rendesen ki van taposva. Tényleg. Onnan bentről Egész hozzá. messziről, hátulról. Nagyon kis szorgosak. Másik oldalon kell sétálni a gyalogosoknak? Szerintem igen, ott van a híd, amin át lehet menni. A híd a Kwai folyón? Ott kell menni a másik oldalon, cicám. Ott van, ott parkolnak le, Jó, és oké. ott mennek át. Jó, de hogy mentek oda át, mikor ezen a felén vannak? Ott van a kitaposott ösvény. Nézd, Milyen ösvény? ott lent, ott. Itt le lehet parkolni ingyen, a másik oldalon pedig $3 elkérnek a parkolásért. És ez Costa Ricára nagyon jellemző, hogy fizetni kell szinte mindenért a főbb látványosságoknál, és sokszor még a kisebbeknél is. Úgyhogy tényleg örül az ember, amikor olyan helyeket felfedez, amik ingyen vannak. És az a lényege az egésznek, hogy ez egy ingyenes kis fürdőhely, és itt lehet ugrálni a vízben. Ott van a fán egy kötél. Mindjárt megvárjuk, amíg valaki ugrik. Szóval ez igazából ennyi, ez jó kis szórakozás, kikapcsolódás, meg lehet itt pihizni. Na, és akkor itt a kirakodóvásár is, közben előbb innen sétáltunk át egy pár perce a kocsi, ahol áll. Megjött a kirakodóvásár, teszik ki a kókuszdiókat, és akkor lehet venni finom kókuszdiót. Unos ojos muy enormes que iluminan con el
Megérkeztünk a városnak a főterére. Ez egy gyönyörű, szép zöld övezet, tele van növényekkel, pálmafákkal, hogyha itt végig megyünk. Itt van előttünk a templom, körülöttünk éttermek, kávézók, meg mindenféle lehetőség van a turistáknak arra, hogy kikapcsolódjanak, különböző programokra befizetheted magad, hogyha szeretnéd. Úgyhogy határa csillagos ég. És hogyha nem lenne felhőben a vulkán, akkor ez is egy tökéletes pont lehet arra, hogy ránézzél, rálássál és képet csinálj, hiszen hogyha a templommal pont szembeállsz, akkor a templomot is le tudod fényképezni, illetve mögötte a vulkánt. És ez egy ingyenes lehetőség például erre, hogy lásd. De a városnak szerintem bármely pontjára, hogyha elmész, akkor láthatod, és sokan azt mondják, hogy a parkba, az értékelések alapján, hogy a parkba nem érdemes magadat befizetni, mert nem fogsz sokkal többet látni, ott igazából csak körbe tudsz sétálni, egy olyan 1-1,5 órás kis séta vagy kirándulás az egész, és az ár meg a látvány nincs pariban egymással. És milyen furcsa már, hogy készítik a karácsonyi díszeket amúgy itt a parkban, hogyha látják, és láthatjátok itt a zászló mögött, hogy a karácsonyfa már áll, a fényfüzéreket most akaszgatják fel a pálmafákra, és nekünk európai embernek ez olyan fura látvány, ugye mi ahhoz vagyunk hozzászokva, hogy fenyőfa, hideg, szürkület, akár hóesés, hogyha valaki olyan helyen lakik. Őnekik ez a természetes, és lehet, hogy az lenne a furcsa, ha oda jönnének hozzánk igazából. A kutya fáját neki. Hú, de sürgős lett a dolga! Azért ugye este, mikor itt sétálgatsz, és egyszer csak egy ilyennek a farka úgy elét tárul itt a parkba, annyira nem lehet őszinte egyes embereknek szerintem a mosolya. Igen, amúgy vannak Hát, ott is van egy, nézd, ott hátul. Ott is van egy, rengeteg van. Amúgy vannak éjszakai dzsungeltúrák is, meg nappali dzsungeltúrák is. Azt mondják, hogy a hajnali órákban, meg az éjszakai órákban sokkal aktívabbak az állatok. Este általánosságban több békát, meg kígyót lehet látni, nappal pedig madarakat, lajhárokat és egyéb állatokat. Szerintem mi nagyon jól tettük, hogy a Manuel Antonio Parkban egy guide-dal mentünk, hiszen tényleg extra dolgokat is megmutatott nekünk. A legtöbben elmentek fürdeni, de velünk tovább ment még az úton, megmutatott még egy külön ösvényt is, és ott is találtunk állatokat, úgyhogy ha arra mentek ti, akkor én ajánlom, hogy inkább ott fizessétek be magatokat egy túrára, ne pedig itt. Ez is milyen jó, hogy itt a parkban itt vagyunk, és vannak kitéve ivókutak. Hogyha valaki megszomjazik, akkor van lehetősége kicsit felfrissülni. Beszéljünk egy picit a városról, illetve a vulkánról. Ez Costa Ricának az egyik legikonikusabb és legfiatalabb vulkánja, mindössze 3000 éves. Tökéletesen szimmetrikus formája van. Erről a vulkánról sokáig azt hitték, hogy alvó vulkán, azonban 1968-ban egy napon felrobbant, és 4 falut teljesen elpusztított. Ezt a La Fortuna nevű kis települést viszont megkímélte. És ez olyan, mintha maga a sors védte meg volna, és igazából innen kapta a nevét. A La Fortuna, mert azt jelenti, hogy a szerencse. Mert a város az szerencsésen megmenekült a vulkán pusztításától. Merci pedig észrevett most megint egy iguánát itt a fán. Ott mászik fönt. Rengeteget lehet itt látni, úgyhogy ez egy plusz pont. Külön megéri még ide eljönni ezek miatt, az érdekes állatok miatt. Floridában is rengeteg van, úgyhogy aki onnan jön, annak nem olyan érdekes, de nekünk az. A vulkán ugyan már nem olyan aktív, de a mélyében még mindig izzik, fortyog. Ez táplálja a környék termálforrásait, ahova majd mi is el szeretnénk látogatni, és meg szeretnénk nektek mutatni, hiszen kijelöltünk 1-2 olyan ingyenes helyet, ahova belépő nélkül is bemehettek. Igen, és ezek a föld alatti magmából kapják a hőjüket. És annyit hadd fűzzek hozzá, hogyha valaki egy luxus resortnak a termálfürdőjébe szeretne elmenni, az úgy néz ki, hogy per fő 80
$90, szóval brutálisan drága, és szerintem nem éri meg. Inkább érdemes keresni ingyenes lehetőségeket itt a környéken, hiszen abból is van. Amúgy 120 vulkán található itt Kosztarikán, és ezekből 7 aktív, és ez az Arenal vulkán azért is különleges, mert ugye, ahogy mondtad, tökéletes a formája, és tulajdonképpen ez az egyetlen olyan vulkán, ami nagyon-nagyon közel van egy városhoz, és hogyha már a tűzhangyák is szóba jöttek az előbb, Merci még mindig fogdossa a lábait, mert annyira égető érzés, amúgy Igen, engem is mert megcsíptek meg őt is. Rám mászott egy pár darab, és megcsípett, és ez olyan érzés tényleg, hogy így az elején nagyon-nagyon csíp, és utána pedig egy ilyen égő, viszkető érzésed van. Úgyhogy ővelük jobb vigyázni. Szóval visszatérve a tűzhangyára meg a tűzre, hogy mivel ilyen közel van ez a vulkán a városhoz, ezért a tűzhegy ékszerének is szokták ezt a várost amúgy nevezni. Ez akár gyerekekkel is tök jó program lehet, hogyha itt a környéken szálltok meg, és mondjuk szerencsétek van, és innen tudtok jó kis fotókat készíteni a vulkánról, meg a templomról, meg akár erről a kosztarikai zászlóról, hogy meg tudjátok közben nézni az iguánákat. Igen, és ez a környék szerintem biztonságos a turisták számára, nagyon ki van építve. Ez minket zavar, de szerintem vannak olyan emberek, akiket nem zavar, és aki szereti a túrákat, az nyugodtan jöjjön el ide. Hú, mennyi iguána, oda néz! És ott a fára van is téve amúgy egy ilyen lemez, hogy ne tudjanak rámászni. Feltételezem, hogy lezabálnák a fának a leveleit amúgy. És látjátok, nem bírnak felmenni. Attól a lemezdarabtól. Igen, egyébként, amit még szerettem volna mondani ezzel a várossal kapcsolatban, hogy ez egy nagyon jó kiinduló pont, hogyha szeretitek az ilyen tervezett túrákat, akkor gyertek ide, és fedezzétek fel ezt a környéket. Itt ez a hely, ahol először bementünk egy boltba, és nem találkoztunk mondjuk biztonsági őrökkel. Szerintem ez azért van, mert így a turistákban sem szeretnék azt a hatást kelteni, hogy nem biztonságos ez az ország, meg ez a rész. De egyébként meg a városnak vagyis a országnak a többi részén, ahol eddig voltunk, meg ahova bementünk, ott voltak biztonsági őrök. Amúgy a vicc az egészben az az, hogy Kosztarika biztonságosabb besorolású országnak számít, mint mondjuk Dél-Afrika. Szóval még Panamánál is. És Panamában, amikor bementünk a boltba, ott nem voltak ilyen biztonsági őrök, meg ilyen szöges drót kerítés mondjuk az autóparkoló környékén. De szerintem Nem értem. Szerintem Dél-Afrika ennél azért durvább volt, szóval ott nem mertünk este úgy sétálgatni nagyon. Voltunk nyilván sétálni este is, de nem mertünk, tehát eldugtuk, meg nem is vittünk magunkkal drága dolgokat. Itt meg azért úgy elmentünk a kamerával sétálni a vidéki kis városokba, és nem éreztük azt, hogy félnünk kell. Dél-Afrika sokkal durvább hely. Most pedig akkor megyünk tovább egy forráshoz. Már előbb eljöttünk itt a meleg forrás mellett, csak gondoltuk, hogy megfordulunk, mert megint mindenhol kint vannak az emberek, ki van végig bójázva, és nem tudsz úgy megállni, még az út szélére se, hogy ne kelljen fizetni. Amúgy ide jelzi a forrást ide bentre, csak nem tudom, hogy itt hol lehet bemenni, vagy hogy lehet bemenni. Megálltunk, itt szépen angolul elmondta a faszi, hogy akkor hogy működik itt a dolog. Azt mondta, hogy igazából nem parkolást kérnek, hanem donációt, tehát ilyen támogatást, mert ugye tisztán tartják itt a környezetet. És akkor mi most úgy döntöttünk, hogy akkor most 2 perces sétával meg fogjuk közelíteni, hogy meg tudjuk nézni, meg tudjuk nektek is mutatni. Szóval itt az úton szépen sétáltunk, ez elvileg egy híd, és itt lehet lemenni. Itt van egy ilyen kis ösvény. Szépen itt lebotorkálunk a kígyók között.
Ez itt a public van, azt mondták. Ez annyira public, hogy itt régen kerítés volt, sőt szöges drót, és úgy döntöttek az emberek, hogy akkor ezt most beszüntetik itt lehet látni, és ez ingyenes lesz. És milyen igazuk van. És itt folyik a patak, és jó meleg szerintem a vize. Én azt hiszem, hogy bele is sétálok most azonnal. Mit szólsz hozzá? Te is belejössz? Hú, de meleg. Jó meleg, hallod? Mit szólsz hozzá, hogy hova hoztalak? Te elhoztál, én pedig kijelöltem, hogy ide jöjjünk el. Jó kis hely ez. Evitando a toda costa que sea nuestro destino. Tengo más de 30 días andando por el bosque. Tú lo llamas senderismo y para otros es deporte. Yo luchando por mi vida. És most pedig már sétálunk vissza. Megnéztük és megmutattuk nektek is, hogy milyen jók és ingyenes helyek is vannak. Nem kell tényleg mindenhova fizetni. Még sokkal feljebb is lehet sétálni, hogyha valaki nyugalomra vágyik, mert feljebb nagyon kevesen voltak már. És egyébként pont ugyanez a víz folyik be a luxus resortoknak a medencéjébe is, úgymond, amit most mi itt kipróbáltunk ingyen, úgyhogy tényleg ez szerintem egy nagyon jó lehetőség a $90 személyenkénti ár helyett. Most, hogy így sétálunk az út szélén, tiszta kosztarikainak érzem magam, hisz azok is mindig az út szélén össze-vissza jönnek, mennek, mikor mi is megyünk. Úgyhogy amúgy abszolút nem érzem magam veszélybe itt az út szélén, szóval figyelmesek az autósok. Igen, még este is. Azt is el kell, hogy mondjam, és van úgy, hogy random embereket látunk, hogy így a bozótosba ülnek az éjszaka közepén. Én nem tudom, hogy mit csinálnak ott, de komolyan, és egy néha-néha tényleg feltűnnek az út mellett. Szerinted? Nem tudom, de macséta van az oldalukon, szóval lehet, hogy mit tudom én, várnak valami állatra, és akkor elkapják, és akkor nem tudom, fogalmam nincs. Ha esetleg ti tudjátok, akkor írjátok meg. Na, vissza is értünk, odaadtuk a kis támogatásunkat a kosztarikai parkolőrnek. Faszául beálltam ide, segítek a Mercikének beszállni a kocsiba, mert a parkolás bajnoka lettem ezzel a 4x4-es autóval. Tessék beülni, majd én becsukom. Nagyon lovagias vagyok, tudom. Be is kell segíteni? Az autó az kb. Ilyen 20 fokos szöget zár be a vízszintessel. Na kérlek szépen. Itt a kerék is megkapaszkodott. És akkor nekem könnyebb dolgom van beülni. Ide értünk most ehhez a Silencio kilátóhoz, Mirador el Silencio-nak hívják. És azt hittük, hogy majd akkor innen valami rálátás lesz a vulkánra, de nincs rálátás a vulkánra, mert itt is van külön az autóknak meg a buszoknak egy ilyen fenntartott parkoló. Itt le kell parkolni, és akkor szépen téged felvisznek, ezért is fizetni kell természetesen. Miért ne? Ezt most mi itt kihagyjuk, hiszen hogyha tiszta az idő, akkor a központi La Fortuna parkból is ugyanúgy lehet látni, de mivel felhős, ezért pénzkidobás lenne külön azért fizetni, hogy ugyanúgy ne lásd a vulkánt. Följöttünk most itt a Mistico Parkhoz vezető úton, és itt megálltunk, megfordultunk. Itt, hogyha látjátok mögöttem, akkor itt már sorompó van. És már majdnem látszik a vulkán. Ugye az előbb a másik oldalán voltunk, és még ott egy picit kitakarják a felhők, de
gyönyörű egyébként, és gyönyörű szép amúgy itt a környezet, és már itt a bevezető úton is vannak madarak, lajhárokat is a szerencsések láthatnak, és itt is körül lehet nézni. Mi ebbe a Místico Parkban most nem megyünk be, hiszen irány a nikaraguai határ, megyünk egy kakaóültetvényre, de előtte megnézzünk egy nagyon izgalmas és érdekes folyót, legalábbis ez a terv. Lássuk, hogy össze fog-e jönni. Gyerünk! Most megyünk kifele, és itt videóznak egy állatot. Kíváncsi vagyok rá, hogy milyen állat lehet az. Valószínűleg lajhár. Nem, tukán. Tukán? Tényleg? Hol van? Ja, de gyönyörű. Na, szóval ilyen különlegességeket lehet látni amúgy így útközben. És még be sem mentünk a parkba. Közben itt csörgedezik a patak, ez is nagyon szép. Igazából ezt szerettük volna nektek megmutatni, hogyha nem mentek ti se be a Místico Parkba, akkor így a bevezető úton is itt mondjuk a szállodánál vagy a kávézónál is milyen különlegességeket lehet látni. Ezek turisták egyébként? Nem tudom, szerinted? Dehogy is, ők biztos, hogy nem turisták. Nem Jézusom, tudom. Szerintem traktorral lehet, őket. hogy azok. Nézik közben a fákat, mert bárhol lehetnek amúgy lajhárok például. Mindjárt most akkor megyünk egy kicsit mögöttük, és akkor nézzük mi is a lajhárokat. Igen, látjuk, megállunk, nyugi. Megállunk, nyugi. Most azt mondja, hogy kerüljük ki. Nem akarja, hogy velük nézzük a lajhárokat. Una cumbia rachetón. Un pasito para atrás, pasito para allá. En la disco la vamos a gozar. Pasito para acá, un pasito por allá. Toda la noche vamos a bailar. Ay, ay, mueve esa cosa. Na, megjöttünk a Celeste folyóhoz. Szóval ez a Rio Celeste Costa Ricának az egyik legkülönlegesebb folyója. Olyan, mintha festéket öntöttek volna bele, olyan gyönyörű, szép türkiszkék színe van. Ennek a titka a kémia. A Tenorio vulkánból származó ásványok és a vízben élő mikroorganizmusok találkozásakor a fénytörés úgy változik, hogy az emberi szemnek türkiszkéknek látszik a víz. Ez a folyó a Tenorio Vulcano Nemzeti Parkon halad keresztül, és ott van ez a híres vízesés is, amiért fizetni kell, hogy az ember be szeretne menni. Egy olyan 2-3 órás túra elmenni a vízesésig. Állítólag gyönyörű látvány, de szerintem ez is fantasztikus látvány, hogyha már csak így nézed, és ide el tudsz jönni, akár fürdeni is ehhez a részhez. Amúgy mostanáig itt álltunk benne a vízbe, a Merci még most is ott áll, és azért ugye elég hűvös. Igaz? Tehát nem olyan, mint mondjuk az a melegvizes forrás, ahol az előbb jártunk. Azért úgy rendesen fázik most a lábam, de jó felfrissülést adott ez az egész. Igen, amúgy itt a hőmérséklet is egy picit hűvösebb, mint ott volt. Itt pont, hogy az a hőmérsékletű víz lenne a kellemesebb, ott pedig ez a hőmérsékletű. Hova megyünk? Megyünk egy eldugott helyre, egy olyan helyre, ahol kakaó babot termelnek, illetve kávét. Meg lehet nézni ezt, hogy csinálják, és ez nem olyan turistás, viszont az egyik legjobb az országban. Közel vagyunk már nagyon-nagyon a nikaraguai határhoz. Természetesen minket ismerve megint úttalan utakon megyünk. Se mueve esa rosa. Vente, mujer. Hey, yo no bailo, pero yo bailo contigo. Trae tus amigas y yo traigo mis amigos. Yeah, yeah. Ella toma de botella. 1942, Malibu, lo que sea. Ella dice. Megérkeztünk. Én nagyon kíváncsi vagyok amúgy, hogy milyen lesz. Hogy egyáltalán meg lehet-e tényleg nézni, úgy, ahogy olvastuk. Meg lehet-e mutatni. Izgatott vagyok. Lehet-e kóstolni. Be is jöttünk ide a recepcióhoz.
ahol itt lóg egy svájci kolomb, és most azt várjuk, hogy valaki ide jöjjön, és akkor meg tudjuk érdeklődni azt, hogy meg lehetne itt esetleg nézni ezt a kakaóültetvényt, illetve hogy betekintést nyerhetnénk-e a csoki készítésbe. De most jön egy srác, és akkor majd mindjárt megkérdezzük. És most mi fog következni? Az, hogy ide leültettek minket, először megkóstoljuk ezt a 3 fajta csokoládét, amit itt helyben készítenek, majd utána végigmegyünk a farmon. Szerintem nagyon izgalmas lesz, hatalmas a terület. Képzeljétek el, hogy ez a kakaóültetvény nagy részben a Trinitario fajtájú kakaóból áll, ami a Criollo és Forastero hibride. Ez a fajta adja a világ prémium csokoládéinak, például a svájci Lindt Excellence vagy Verschillen karakteres aromáját. Szóval több svájci cég is vásárol ilyen közép-amerikai kakaót. És mi is láttuk, hogy ide ki van írva, hogy te is ültethetsz magadnak amúgy egy fát, és akkor szépen az abból készült csokit, vagy kakaóbabot akár saját magadnak majd később, amikor elkezd teremni a kakaófa, akkor elküldik neked. Most már kóstolunk végre, mert folyik a nyálam. Tehát beszélünk róla, de nem kóstolunk. És már mind a kutyát, tudjátok, ez a reflex. Hogy így, Igen, Na. tudom. Na, kóstoljad akkor a Tessék. tejcsokival szokták Tejcsoki. kezdeni, És ez te? az ízelítő. Én is de kóstolom. finom illata van. Na, eks. Nagyon finom. Nagyon jó. Nem olyan édes Krémes. amúgy. Hiába tejcsoki, nem az a cukros édes, hanem kicsit savanykás. És ennek a tejcsokinak az a lényege, hogy olyan lágy, olyan finom, krémes, hogy ellazítja az ízlelő bimbókat, és akkor most jön a nagy durranás, maga a kakaóbab. És mikor kóstoljuk meg a 80%-osat? Az a legvége. Az a legvége? Ja, ez a sorrend, ezért van akkor így, Igen. igaz? Nézd ki. Nekem ez nagyon érznék. Egyáltalán nem édes. Nem, ilyen kicsit. Az utóíz az picit ilyen kesernyés, földes, nagyon finom. Egyébként ez ilyen pörkölt kakaóbab. Jó, egy nagyon pici édeskés íz van a közepén, de a végén egyáltalán nem marad édes íz a szádba. Hú, ez nekem nagyon ízik. Köszönjük meg a vendéglátást, akkor ezt menjünk. Ne hülyéskedj már. Jó, De ezt nem lehet abba hagyni, ez olyan, tudod, ez elkezded, olyan, mint a bevont ilyen mandula. ilyet biztos, Elkezded, hogy viszünk. elkezded, és nem bírod abba hagyni. Figyelj, hogyha a svájciaknak bejön, meg ők veszik itt az ültetvényeket, akkor nekünk is jó lesz, nem? Őszintén szólva, én most nagyon meglepődtem, mert ilyen édeskés és nagyon-nagyon erős kakaó íze van. Egyáltalán nem erre számítottam, amikor így megkóstolod ezeket a otthon ilyen 80-85%-osokat, akár a Lindt egyébként, hogyha egy ismertebb márkáról van szó, akkor azt érzed, hogy így annyira száraz, és annyira így utána inni akarsz, mert megfulladsz, úgy érzed. Ez meg nem, ez nagyon finom. Ez nagyon minőségi. Egyébként ez már az én adagom, jó? Csak vicceltem. Vedd meg nyugodtan. Na azért. Na, Elvette az enyémnek a felét, mert ő Nem. elfelezte az első katonát egyébként, mert Jó, félt tudod, mint még tőle. ezt is odaadom. Nem, az a lényeg, hogy a... Tessék. Na, be van tömve a szám. Nem vagyok korrupt amúgy. Szóval az a lényeg, Merci nem annyira van oda ezekért a nagy százalékos étcsokikért, és ez el is felezte. Azért felezte el az elsőt, mert Nem, de vannak olyan dolgok, amikkel mondjuk otthon nem vagyok oda, elmegyünk egy másik országba, akkor másképp készítik el, adok neki egy újabb esélyt. És általában, képzeljétek el, hogy általában pozitív szokott lenni a végeredmény, és nem szoktam csalódni a dolgokban, és lehet, hogy meg is szeretem amúgy. igen. Múltkor Törökországban azt a májat, azt jól megcsinálták. Itt meg most megváltozott a véleményem a fekete csokiról egy picit. Lehet, hogy nem lesz a kedvencem, tehát hogyha elém tesznek egy tejcsokit, meg fekete csokit, akkor tejcsokit választok, de nem fogom nem szeretni.
Hola! Metszik, a kedvenc részed jön. Kiválasztjuk a cipőnket. Hol van a 37-es méret? Hallod ide? Ezt zokniba kéne felvennünk amúgy szerintem. Fölvegyünk zoknit? Én veszek föl. Akkor vegyünk. Na, itt a gumicsizma. Tiszta gumicsizma túr lesz. Jó néz ki. Nagyon szép vagy. Benne fogjanak trágyát lapátolni majd minket. Lépegetünk, hogy csapkod a gumi. Nagyon finom utóíz maradt amúgy a számba. Szóval ez valami fantasztikus volt, ez a kóstoló. Hú, itt vannak a babok. Soha életben nem láttam még így közelről kakaóbabot. Azt mondta, hogy nyugodtan meg lehet fogni. Úristen! És néhány információt is elmondott róluk. Azt a kutya feljárt neki, és milyen dagonya van itt. Oda néz. Finom dagonya. Kérem szépen. Jó bátrak vagyunk amúgy. Hát szerintem a gumicsizma nem csak a sár miatt jó, hanem hogyha rálépsz véletlenül valamire, valami kígyóra, és beléd mar, akkor az ellen is megvéd. Nagyon sok a szúnyog is, meg minden. Na mindegy, menjünk szépen. Hát, ha látunk még valami állatot is amúgy. Itt a kutyus! Szia! Szia! Jössz velünk? Jössz velünk? Hm? Jól van. Gyere, kutyus, gyere! Gyere velünk! Azért, mert viszünk magunkkal kutyakaját, mert sok a kóbor kutya, és akkor adunk is kaját nekik, abból a száraz tápból. Aztán lehet, hogy azért jön, mert elején nem akart enni, most megette, és akkor rájött, hogy milyen finom. Szóval, ja. És nagyon örülnek a kutyák. Nyilván nem old meg ez semmit, de legalább egy napjukat jóvá tehetjük. Akkor itt lesz majd egy kisebb kakaó fa is, de ez is tele van. Teljesen tele van ez is. Nézd meg. Mi ez a hang? Nem tudom. Közben meg dobolnak. Hú, de milyen izé van itt, oda néz. Milyen érdekes dzsungelhangok. Itt hogy megyünk át? Hát, megmutassam? Ne, mert el fogsz csúszni. Ezt most mondom. Nem, majd én megmutatom. Gyere! Fú, itt viszont nagyon sok a szúnyog amúgy. Nagyon-nagyon sok. Kurva életbe. Húha! Na, gyerünk, gyerünk! Gumicsizmával vagyok. Tudod, és akkor a következő lépés, meg így elsüllyedek térdig. Ja, fú, de hát most már értem, hogy miért adtak gumicsizmát. Tehát gondoltam, hogy szar lesz, de azt nem gondoltam volna, hogy ennyire. Éppen a kutyus mutatja nekünk az utat. Közben meg itt tényleg mindenféle hangokat hallunk. Kutyus is fülel. Úristen, ott olyan nagy a gaz. Na, szóval szépen haladunk itt tovább. Hol magasabb a gaz, hol alacsonyabb a gaz. Már legalább egy órája jövünk. Amúgy az egész farmon, nézd meg, ilyen szép banánok vannak,
tényleg mindenhol, amerre a szem ellát, csak és kizárólag kakaó. Hatalmas nagy a terület. Gondolj bele, hogyha egy számmal nagyobb izét veszel fel, így kijön kiugrik a lábad belőle. Szóval ez a kakaófa egy trópusi növény, ami az Egyenlítők környékén él meg. Szereti a párát, az árnyékos erdőket, és ezért Costa Rica ideális neki. Egész évben meleg van, sokat esik az eső, és a vulkáni talaj, meg az ásványi anyagokban gazdag talaj segít a növekedésében. Egy kakaófa az körülbelül 5-6 éves korában kezd el termést hozni, rengeteg munka van vele, 20-25 évig él, és folyamatosan csökken a produktív hozama. Egyetlen egy darab fa amúgy 30-40 hüvelyt termel meg, és minden évben körülbelül 30-40 kakaóbab van rajta. És egy tábla csokihoz nagyjából egyetlen hüvely elegendő. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Amit látok, ott hátul van még 17, 18, 19, 20. Körülbelül ezen a fán 20 darab kakaóbabot sikerült megszámolnom, sőt 21 itt elől is van egy. 21, 22, 23. Attól függ, hogy hogyan mozgunk. Egyezzünk ki 25 kakaóbabba körülbelül, jó? 25 kakaóbab. Amit most itt láttok, az a kakaótermésnek a héjai. A friss babokat már kiszedték belőlük, ez pedig visszakerül a természetbe komposztként. A kakaótermést egyébként kézzel nyitják fel, belül van a fehér ragacsos hús, és abban a kakaóbab. Ezt még nem lehet megenni, a babokat pár napig fermentálják, általában banánlevél alatt, ettől alakul ki az íze. Ezután kiszárítják a napon, majd megpörkölik. A pörkölés után lehántják a héját, megőrlik, és ebből lesz a kakaómassza. Innen már csak a feldolgozás a kérdés, hogy kakaópor, étcsoki vagy tejcsoki készül belőle. Szerintem nagyon érdekes volt, hogy végigmentünk ezen a részen, ebben a gumicsizmában. Láttunk mindenféle állatot, még kígyót is, meg békát is, és a kakaóbabokat is természetesen. Úgyhogy most visszamegyünk a shopba, és akkor veszünk néhány dolgot. Igyekeznünk kell, mert egyébként már majdnem lement a nap, és nekünk még van tervünk mára, és itt a hegyekben, ezen a járhatatlan úton sem sötétben szeretnénk menni. Azért is van ennyi szúnyog amúgy, mert itt a méhek, illetve a lepkék, pillangók nem tudják beporozni a kakaóvirágot, hiszen annyira szűk keresztmetszetű, hogy a szúnyogok, illetve ezek a kakaóvirág muslicák tudják csak beporozni és megtermékenyíteni, hogy ilyen gyönyörű termésük legyen. Amúgy nagyon rendes volt a srác, hogy elmondott egy csomó információt, anélkül, hogy túrára mentünk volna, mert mondta, hogy ilyenkor már nincsen, de egyébként itt az egyik legolcsóbb, mert $20 kerül per fő. Ott meg, hogyha mondjuk Fortuna közelébe mész el, akkor 30 meg $50 is lehet. Annyit is elkérhetnek, szóval nagyon megéri ide eljönni. Különleges hely. Akkor itt van hátul a konyha amúgy, illetve itt vannak a csokik. Különböző fajtaféle csokik. Én úgy jöttem ide, hogy már tudtam, hogy mit fogok venni. Mert otthon küzdök azzal, hogy normális kakaót tudjak magamnak szerezni, és ez kakaópor innen. Ez biztos, hogy nagyon finom, úgyhogy na, akkor ilyet viszünk. A kérdés az, hogy mennyit. Ez az, ami itt a kezemben van, ezt fogjuk kisorsolni, többek között még az egyik csatornatagunknak. Szerintünk ez egy különleges ajándék, innen, tehát sehol máshol nem tud az ember ilyet venni, úgyhogy ezt fogjuk beletenni az ajándékcsomagba. Ugye ez egy pörkölt, karamellizált kakaóbab. Így van. És most, hogy vásárolunk, még kóstolhatunk kakaót is, úgyhogy nagyon jól el vagyunk itt látva, meg jó dolgunk van. Egyébként meg vannak ilyen pólók is itt, ezek is jól néznek ki. Egy lajhár van a hátulján, és ide van írva, hogy Costa Rica.
Hát én szerintem nagyon megérte ide eljönni, nagyon megérte körbe menni ezen a túrán, Igen. és nagyon jól el vagyunk látva, szóval Igen. És el se tudjátok képzelni, hogy mennyit keresgéltem azt, hogy egy ilyen farmot találjunk, ami egyáltalán nem turistás, és olyan farmot, ahol a Lintnek is van tulajdona, és szerintem ez egy fantasztikus élmény. igen. És hogyha esetleg úgy jöttek ide, hogy mondjuk valamit ünnepeltek, valami jubileumot vagy évfordulót, és mondjuk ide látogattok, amúgy itt ezen a kakaófarmon van lehetőségetek aludni is, akár több éjszakát is, akkor még mondjuk emlékbe ültethettek ide fát is, szóval annyi lehetőség van, attól függ, hogy milyen beállítottságúak vagytok, és tényleg nagyon kedvesek itt az emberek. Igen, és hogyha egy másik farmra elmész, akkor azt is olvastam, hogy akkor az ilyen nagyon tömegturizmus hatású, szóval mint a futószallagon tudsz foglalni minden órába egy időpontot, és akkor elmondják neked a dolgokat, de úgy nem igazán foglalkoznak veled. Inkább darabszámba vesznek, mint emberszámra. De mi idejöttünk, és a srác is nagyon kedves volt, meg mindenki, és önzetlenül osztottak meg velünk rengeteg információt a kakaóról, illetve a feldolgozási folyamatokról. Hozzáteszem, hogy bejelentkezés nélkül jöttünk ide, és úgy foglalkoznak velünk így. Igazából mi ezt szeretjük a legjobban, hogy bejelentkezés nélkül valahova így betoppanni, mert Igen. mi ilyen spontán emberek vagyunk amúgy, és szerintem az nagyon sokat árul el egy helyről, hogyha spontán valahova megérkezel, és hogy foglalkoznak veled. Igen, és először, tehát azért sem foglaltunk, mert a saját szemünkkel akartuk látni, hogy ez nem egy turistás hely, hogy tényleg ezt az autentikus élményt tudjuk nektek átadni. Na, közben helycserés támadás történt, A fények miatt. hogy szépen az arcunkat, az arcvonásainkat lássátok, miközben kortyogatjuk a kakaót. Ez nagyon jó. Hoztak agave mézet amúgy. Azt mondták, hogy csurgassunk bele. Itt van. Csurgassunk bele. Csurgassál bele a meleg italba. Szerintem a hidegbe nem való. Abban nem kell, a melegbe. Nem? Mi a véleményed? Ugye, hogy a hidegbe nem kell? Dehogy nem. Abba is? Ja. Van a családi körbe olyan, aki imádja a mézet. Lehet, hogy akkor itt ebbe a csoportba, hogyha ő jönne, akkor nem maradna. Júj, mit fogsz kapni? Én nem szólok. Szerintem nincs vele baj. Nincs, a méz az egészséges egyébként, mi is imádjuk. És hogyha van rá lehetőség, akkor megszaladt. Ha van rá lehetőség, akkor mi is a legtöbbször mézet fogyasztunk. A finom, jó kis magyar mézet. Mucho gusto, agradecemos la hospitalidad, adiós. Otra vez, esperando otro camión. Ya llovió y llegó una oscuridad. Yo sentí que algo pronto iba. Srácok, reméljük, hogy tetszett, hogy bekakaóztunk ebben a videóban, szóval nyomjatok egy lájkot, ha van kérdésetek, megjegyzésetek, akkor tegyétek fel, és a következő részben találkozunk, ha szeretnétek, legyetek csatornatagok is. Jók legyetek, sziasztok, ciao ciao. És akkor elérkezett a sorsolás, ahol 2 darab ilyen bicskát sorsolunk ki. Ugye az egyiket, az a szerencsés nyertes fogja megkapni, aki az egész éves sorozatunkba az egyik általunk kiválasztott videó alá kommentelt, a másik pedig a karácsonyi videónk alatt kommentelők között kerül kisorsolásra. És akkor itt vannak benne a nevek, és akkor most kihúzzuk az egyik szerencsést. Szóval ide leteszem a kalapot, hogy jól lássátok.
Zsuzsanna Szakács 5848. Te vagy a szerencsés a karácsonyi videó alól. Kérlek, majd vedd fel velünk a kapcsolatot. És akkor most jöjjön a következő szerencsés nyertes. A szerencsés nyertes a Los Angeles-i videó alá kommentelt, és lássuk, hogy ki nyerte meg. Ő a szerencsés nyertesünk. Réka Juhász 5-ös számmal. Légy szíves, vedd fel te is velünk a kapcsolatot, valamilyen úton, módon, e-mailbe, Facebookon vagy Instán. Lesz majd még nyereményjáték is, szóval megéri mindenképp kommentelni és egész évben követni minket, hiszen ezzel nem csak nekünk segítetek, hogyha kommenteltek és néztek minket, hanem ti is lehettek a szerencsés nyertesek, akik bármilyen jó kis relikviát vagy ajándékot tudtok tőlünk nyerni, és a szerencsés nyerteseknek felhívnám még a figyelmét, hogy légy szíves, minél hamarabb vegyétek fel velünk a kapcsolatot, hogy akár még a karácsonyfa alá megérkezzen ez az ajándék tőlünk. A csatorna tagoknak pedig azt üzenjük, hogy nem sokára véget ér a latin-amerikai, közép-amerikai utazásunk, hogyha esetleg még nem vagy csatornatag és szeretnél az lenni, akkor legyél az, hát ha te leszel a szerencsés nyertes, aki megnyeri a közép-amerikai relikviás csomagunkat. Sziasztok!